Hogyan lesz egy gázszerelőből alig egy évtized alatt Magyarország messze leggazdagabb embere? Üdvözlök mindenkit a NER 12 halálos bűnét feldolgozó videósorozatom harmadik részében, amiben annak járunk utána, hogy a rendelkezésre álló információk alapján hogyan is áll össze Mészáros Lőrinc elképesztő felemelkedésének története. Tartsatok velem! Kezdjük is rögtön egy számmal, ami önmagáért beszél. 1749 milliárd forint. Az információk szerint ez egyetlen ember becsült vagyona. De mit is jelent ez a valóságban? Hogy ezt el tudjuk képzelni, ez az összeg annyi, mint a magyarországi vagyonlista második és harmadik helyezettjének vagyona együttvéve. A különbség az felfoghatatlan. Itt jön a központi kérdés, amire mindenki kíváncsi. Hogyan lehetséges ez a példátlanul gyors vagyongyarapodás? Nézzük, milyen mechanizmusokat tárnak fel a forrásanyagok. Szóval, hol is kezdjük? A források szerint a válasz erre egyértelmű, a politikánál. Ahhoz, hogy megértsük a vagyont, először ezt a sokat emlegetett kapcsolatrendszert kell megvizsgálnunk. Itt van egy kulcsfogalom, amivel tisztában kell lennünk. A stróman. Ez ugye azt a személyt jelöli, aki valaki más helyett kvázi frontemberként jár el, hogy a valódi haszonélvező vagy tulajdonos rejtve maradhasson. És ezt a kapcsolatot nem is kell találgatni. Maga Mészáros Lőrinc beszélt róla a híressé vált interjúban, amikor a sikere 3 kulcsát nevezte meg. Idézem. A jóisten, a szerencse és Orbán Viktor személye. Hát ez egy elég egyértelmű kijelentés, de a források nem csak erre az egy mondatra alapoznak, említenek több közvetett bizonyítékot is. Például, hogy a bíróságok szerint is megalapozott a stróman jelző használata, vagy hogy pénzügyi szálakat találtak a cégei és a miniszterelnök családjának birtoka között. És ami talán a legmegdöbbentőbb, egy 2017-es kutatás szerint még a kormánypárti szavazók 2/3 is úgy gondolta, hogy ő kezeli Orbán Viktor vagyonát. Rendben, a kapcsolat tehát adott. De hogyan lesz ebből pénz? Méghozzá rengeteg pénz. Nézzük, milyen kulcsfontosságú mechanizmusokat azonosítanak az információk. Itt van egy újabb elképesztő adat. 1090 milliárd forint. A források szerint a mészáros cégek ennyi közbeszerzést nyertek el mindössze 2 év alatt, 2021 és 2023 között. Ezek a forrásanyagok a pumpa modell analógiáját használják ennek a folyamatnak a leírására. Nézzük meg, hogyan is működik ez a gyakorlatban, például a mátrai erőmű esetében. Első lépés, a csoport megszerzi a céget. Második lépés, rekordösszegű osztalékot vesznek ki belőle, lényegében kiürítik a kasszát. Harmadik, egyben befejező lépés, a pénzügyileg kivéreztetett, leamortizált céget az állam visszavásárolja, jellemzően jóval magasabb áron. Ez a táblázat pedig tökéletesen összefoglalja a végeredményt. Láthatjuk a hatalmas kivont osztalékot, majd a vételárat, amit végül az állam fizetett. A képlet az egyszerű. A profitot privatizálták, a veszteséget pedig, társadalmasították. De a források szerint ez a fajta közpénzfelhasználás nem áll meg a milliárdos tételeknél. Sőt, egészen hétköznapi, apró dolgokig is leér. És itt jön a szerintem leghíresebb, vagy inkább a leghírhettebb példa, a WC kefék esete. Az információk szerint egy állami támogatásból felújított hotelben irreális áron számoltak el egy ennyire hétköznapi dolgot. Ez a példa tökéletesen mutatja a túlárazás mértékét. De hova folyik ennyi pénz? Nos, egy hatalmas, 4 alappilléren nyugvó gazdasági birodalomba, amely mára a magyar gazdaság kulcságazatait uralja. Láthatjuk is itt a 4 fő területet. Építőipar, energia, pénzügyi szektor és mezőgazdaság. Lényegében a gazdaság stratégiai pontjai. De van itt valami, ami az egészet még egy szinttel feljebb emeli,
nézzük meg ezt a számot, 716 milliárd forint. Nos, ez az óriási összeg, ami mészáros közeli, de teljesen lenyomozhatatlan magántőke alapokban pihen. Ez a birodalomnak az a része, ami szinte láthatatlan. És hogy hogyan lehet ez rejtve? A történet egészen elképesztő. Egy rövid időre ugyanis 2023-ban újságírók rábukkantak a tulajdonosok nevére egy állami adatbázisban. A forrás szerint azonban nem sokkal később a hatóságok egyszerűen megszüntették a nyilvános hozzáférést ehhez az adatbázishoz. Egy ilyen monolitikusnak tűnő rendszer sebezhetetlennek látszik, igaz? A források szerint azonban már látszanak az első repedések a falon. A gépezet elkezdett akadozni. Ez a repedés egy konkrét konfliktusban is megmutatkozott. Az egyik oldalon Lázár János miniszter, aki takarékossági okokból profit plafont vezetett be az állami építkezéseken. A másik oldalon pedig Mészáros legfontosabb építőipari cége, amely ezt elfogadhatatlannak tartotta. A vita egészen odáig fajult, hogy a miniszter a parlamentben mindenki füle hallatára egy nyílt és példátlanul kemény fenyegetést fogalmazott meg. Ez a nyílt harc jelzi, hogy a forrásokért vívott küzdelem egyre élesebb. Tehát most már megtudtuk, hogy több rendszer szintű kockázat is azonosítva van. Először is az egész modell extrém módon függ az állami pénzektől. Másodszor a rendszeren belüli politikai konfliktusok gyengíthetik. Harmadszor pedig a dokumentált szabálytalanságok, mint a Mátrai ügy, komoly jogi kockázatot jelentenek a jövőre nézve. Vagyis a lényeg, és ez talán a legfontosabb tanulság, ez a gazdasági birodalom nem egy önálló piaci szereplő, hanem egy politikai rendszernek a szülötte. A sorsuk, ahogy a források is rámutatnak, elválaszthatatlan egymástól. És ez elvezet minket a legfontosabb kérdéshez, amit ez az anyag felvetett. Ha egyetlen ember vagyona ilyen mértékben az államra épül, akkor az a rendszer, ami ezt lehetővé teszi, vajon nemzeti érdeknek, vagy inkább nemzeti tehertételnek számít? Köszönöm a figyelmet.